Sziasztok! A mai videóban szeretnék nektek néhány olyan terméket bemutatni, amik mostanában fogytak el a háztartásban. Nincs itt minden, amit mostanában elhasználtam az utóbbi nem tudom hány hónapjában, már nagyon régen volt ilyen videó, mert olyanokat nem szoktam tartogatni, hogy például az ilyen kis picike illatviaszoknak a csomagolásait, azokat ki szoktam dobni, vagy a domestosos flakonokat sem tartogatom, szóval ilyesmi nem lesz ebben a videóban, de ezen kívül hoztam egy pár dolgot, amit sikerült elraknom. Vágjunk bele! Szerintem a mosás szekcióval fogom kezdeni. Van itt egy ilyen DMS, ilyen ultra szenzitív babáknak való igazából mosószer, ez ilyen finom és gyapjú mosószer néven vásárolható meg a DM-ben, másfél literes kiszerelés, és mivel ilyen ultra szenzitív, mi ezzel a kutyának a dolgait szoktuk mosni, appának, mert elég érzékeny a kis bőre, és a mi mosószereinktől viszket és rágja a lábát, úgyhogy emiatt ilyesmivel szoktam az ő cokmókjait mosni, és ehhez szoktam használni a, nem jut eszembe a márka, Sanitónak a mosófertőtlenítő szerét is, abból is elfogyott egy, de azt nem raktam el, viszont nem, ha nem kapok olyat, akkor pedig ezt szoktam venni, ez szintén egy DM márkájú, ilyen denkmintás öblítő, ami tulajdonképpen ilyen fertőtlenítő hatású öblítő, és ez is pont ugyanolyan jó, és még olcsóbb is, mint az a Sanitol, és tök jól működik ez is, úgyhogy ezt szoktam még a mosógépbe tölteni, amikor appának a cuccait mosom. A saját ruháinkhoz kapszulát szoktam használni, és egy ideje már ezt használom, ez a Lidl-nek, ez két doboz egyébként, ez a Lidl-nek egy ilyen színes ruhákhoz való mosószere, ez a Formil márkájú, ami tök jó, két komponensből áll, és nagyon-nagyon szeretem, tök jól tisztítja a ruhákat, és nagyon kedvező az ára is, úgyhogy én teljesen meg vagyok vele elégedve. Ha már a ruháknál járunk, akkor elfogyott erről az ilyen kis szösztelenítő hengerről is a töltet, ami hozzá volt, meg még egy csomó utántöltő is, azt hiszem, hogy kettő darab, és van még egyébként négy ilyen utántöltő hengerünk, úgyhogy csak azt rakom rá, az IKEA-s egyébként, de ha jól néztem, akkor működik ezzel is, úgyhogy tök örülök neki. És írtátok, hogy lehet ezt kiváltani, úgyhogy meg fogom majd nézni azt, amit írtatok, ezt a kis hengert, hogy jól működik-e nekem. Próbáltam már kiváltani ilyen Jyskben kapható kis érdekes, ilyen fekete, ilyen piros fejű, ilyen kis, úgy néz ki, mint egy hajkefe, de tulajdonképpen arról, hogy leszed a szöszöket a ruhákról, de az nekem egyáltalán nem vált be, úgyhogy ez egy pénzkidobás volt, meg hülyeség volt megvenni, mint kiderült, de ezek a ragacsosok nagyon jól jönnek, ugye nyilván akinek van otthon kis állat, annak nem kell bemutatnom, hogy mennyire dühítő, amikor csupa szőr mondjuk egy fekete pólót, vagy bármit, úgyhogy főleg, hogy nekünk ugye fehér színű a kutyusunknak a szőre, szóval szoktak ebből problémák lenni, és emiatt ez szerintem nélkülözhetetlen minden olyan háztartásban, ahol kutya vagy cica van, aminek hullik a szőre, de ha tényleg az ennyire jól kiváltja ezt, akkor már alig várom, hogy megvásároljam. Kommentben írtátok, és most nem tudom el, hogy hol lehet kapni, de majd visszakeresem és megvásárolom, ha nálunk is kapható. Áttérve a mosogatásra, elfogyott végre ez a Lidl mosogatógép só, ezt ugye még a múltkor kettőt vettem, és borzasztó volt, tényleg. Nem szeretem egyáltalán. Túl nagy szemű ilyen granulátum. Ez egyébként fel is van rajta tüntetve, de ugye amikor én ezt megvettem, akkor nem néztem, csak azt, hogy mosogatógép só. Nem lehetett semmi más miért kapni a Lidl-ben, mondom, jól van, jó, ez emiatt nem megyünk másik üzletbe. De hát tényleg szörnyű. Egyáltalán nem szeretem, úgyhogy most a Rossmann saját márkását vettem, mert szerintem az tök jól működik. Egyébként a DM saját márkása is tök jó, de mikor éppen hova megyek, ugye azt szoktam megvásárolni, szóval ezt, ha lehet, akkor többször nem fogom megvenni. Nyilván, hogyha olyan helyzet lesz, hogy nem megyek máshova, akármilyen okból kifolyólag, akkor jó lesz ez is, de nem szerettem használni. És még szintén mosogatás téma, elfogyott ez a jár 84 kapszulás kis kiszerelésű
mosogatógép, kapszula, mosogatószer, és ezzel elfogyott itthon a mosogatószerünk is. Ugye ezeket én mindig kitöltöm egy kis kerámiát tárolóba, és abból szoktam adagolni a mosogatógépbe, és körülbelül egy olyan 10 darab kapszula maradt benne. Ezeket még az őszi glamour napokon vettem, 2 csomaggal vettem, és most fogyott el, szóval szerintem tök jó, jól ki tudtuk vele húzni az időt, és most vettem volna ugye a glamour napokon újra, hogyha meg lett volna tartva, de elmaradt, úgyhogy most majd nézek valahol, ahol még ezt nagyon olcsón be lehet szerezni, úgyhogy tudtok, meg tudjátok mondani, hogy ez hol a legkedvezőbb áru, akkor írjátok le kommentbe, mert ezt szoktam mindig használni, és nagyon meg vagyok elégedve ezzel a járral, nem akarom lecserélni, úgyhogy ha esetleg tudjátok, hogy hol lehet kedvező áron megvenni, hogy nagyjából ugyanúgy jöjjek ki vele, mint hogyha mondjuk glamour napokon venném, akkor ezt írjátok meg. És még mindig szintén konyha, elfogyott ez az Ecover ilyen kis, hát olyan felültisztító spray, és az benne nagyon szuper, hogy a flakon is, meg ez a fújóka is újrahasznosított anyagból készül, és újrahasznosítható is, úgyhogy ez tök jó szerintem, legalábbis így olvastam. Egészen jó illata volt, nem volt ilyen ecetes szaga meg semmi, szóval tök jó illata volt, jól tisztított, én ugye ezt arra használtam, hogy lefújkáltam vele a konyhapultot és letöröltem, meg lefújkáltam vele a tűzhelyet és azt is ezzel töröltem. Nekem indukciós tűzhelyem van, és ugye azt nem lehet ilyen mindenféle cuccokkal takarítgatni. Van direkt egy ilyen pasztánk, ami ilyen indukciós tűzhelyre való, azzal szoktam lemosni, illetve ugye az a magacsap szennyeződésekre jó, és ez pedig arra, hogy az ilyen mindennapos koszt letöröljem, igazából főzés után mindig leszoktam törölgetni, amikor kihűl ezzel, és akkor ritkán kell csak azt a pasztát elővenni, akkor hogyha esetleg valami nagyon csúnyán foltot hagy rajta. És még szintén konyha, bár ezt máshoz használjuk, szóval konyha is. Nekünk van a konyhában is a mosogató mellett egy folyékony szappant tartunk, amiben folyékony szappant tartunk. Méghozzá most ezt az Izana márkájút raktam bele, és ennek fantasztikusan jó illata volt. Ugye látjátok, hogy ez egy mangó illatú kis folyékony szappan volt, és tök jól működik, nagyon-nagyon jó illata van. Én szeretem az Izanának is, meg a nem denk mit. Olyan rég voltam DM-ben, hogy már nem emlékszem a saját márkás neveikre. Szóval a DM saját márkás ugyanilyen folyékony szappant is szeretem, az is ilyen 750 ml-s, hogyha jól emlékszem, és tényleg tök jó, nagyon sokáig elegendőek. Én mind a 3 szappantartónkat ezzel szoktam feltölteni, ugye a konyhában is, a WC-ben is, és a fürdőszobában is, és mindenhol ugyanazzal mosunk általában kezet, és én nagyon meg vagyok vele elégedve, tényleg tök jó szerintem. Egyébként nektek van a konyhában folyékony szappanotok? Szoktatok ott kezet mosni? Mert én például ugye főzés közben is ott mosok kezet, és akkor emiatt tök jónak tartom, hogy van ott folyékony szappan, de tudom, hogy egy csomó helyen ott nincs ilyesmi, mert kezet mosni mindig a fürdőszobában vannak. Aztán a WC-ben most egy pár alkalommal már ezt a Duck márkájú kis belógatós fertőtlenítőszert használtam, ez most itt éppen a magnóliás volt, ha minden igaz, és nagyon jó illata volt. Előtte elhasználtam már egy citrusosat is, lehet, hogy 2 citrusosat is, nem vagyok benne biztos, és azért ezt vettem, tudjátok, a Domestososnak valami 500 forintba kerül a darabja, ennek viszont csak 300-ba, és gondoltam, kipróbálom, és tényleg nagyon-nagyon jó illata van, szóval tök jól működik, tudom nektek ajánlani. És akkor a végére hagytam a legérdekesebbeket, legalábbis számomra, a gyertyákat. Elmondtam a videó elején, ugye, hogy én az ilyen illatviaszoknak a csomagolását nem szoktam megtartani. Azok ilyen kis zacskók általában, vagy ilyen kis icipici lapos dobozok, és azokat úgy annyira nem szoktam megtartani. Tényleg inkább kidobom. Viszont az illatgyertyáknak, hogyha üvegtárolója van, ugye azt semmiképpen sem szoktam kidobni, hanem vagy beviszem az óvodába, és ott felhasználjuk valamilyen kreatív célra, vagy ugye a szelektíven az üveghulladék közé kerülnek, bár az a ritkább, el kell, hogy mondjam, inkább az óvodába szoktam menni, szóval szerintem még csak egyszer dobtam be, és az se ilyen
ilyen különlegesebb üveg volt, hanem egy szimpla kis üvegecske volt, és azt dobtam be az üveg hulladékba. Úgyhogy, és persze elmostam előtte. Úgyhogy, amik most itt vannak üvegek, azok sem fognak oda kerülni, ezeknek is már megvan a helyük, hogy mire lesznek használva. Elhasználtam két Heart and Home illatgyertyát is, ezek szójaviasz gyertyák, nagyon-nagyon szuper illatuk van, és azáltal, hogy szójaviaszból készültek, ugye nem szennyezik a környezetet, semmilyen káros égés termékük nincsen, szóval tök jók. Ez a kis kiszerelés, ez pedig a nagy, és ilyen szép kupakjuk is van. A kicsi, amit elhasználtam, az a Pink Blossom nevű, ami egy cseresznyevirág illatú volt, és valami fantasztikus illata volt, kicsit ilyen parfümös, tusfürdős, szóval ilyen tényleg ilyen nagyon-nagyon kellemes illata volt. Ezt nagyon szerettem, ilyen gyönyörű szép rózsaszín színe volt. És itt van ez a nagy, ez pedig a szikrázó tengerpart, és nem tudom megmondani nektek, hogy az angol neve mi, mert hátulról már lekapartam a címkét, mire rájöttem, hogy nem kéne, mert még el kéne, hogy tudjam mondani nektek. Egyébként nem nagyon kell kaparni a címkét, nagyon könnyen lejön. Itt láthatjátok, hogy na, ez már jön is. Szóval tényleg tök jó. És látjátok? Nem látjátok? Remélem látjátok. Szóval tényleg tök könnyen lejön a címke, és ezáltal újra lehet használni ezeket a kis üvegeket. Ez pedig a szikrázó tengerpart, aminek ilyen fantasztikus, ilyen dinnyés, és nem is tudom, nagyon kellemes illata volt, és ennek pedig ilyen gyönyörű szép barackvirág színe volt, úgyhogy még ránézni is tök jó volt, de tényleg az illata is fantasztikus volt. És ilyen kis aromazáros kupakjuk van, láthatjátok, hogy ilyen gumis. Szóval arra is jó lehet, hogyha valami olyat akartok benne tárolni, aminek kell, hogy legyen zárva. Az utolsó, az pedig egy világok lángja gyertya, ez a Fox nevű, ami ugye Dumbledore-nak a főnix madara, és ez egy narancs és karamell illatú kis illatviasz volt. Ezek is szójaviasz gyertyák, ugyanaz áll rájuk is, mint a Heart and Home gyertyákra, és nagyon-nagyon jó illata volt tényleg. Olyan volt, mint egy zselés szaloncukor, úgyhogy ezt is nagyon-nagyon szerettem. Ennek még nem döntöttem el, hogy mi lesz az üvegével, mert ez tulajdonképpen egy ilyen kis, sima kis, icipici kis befőttes üveg. Lehet, hogy ezt is valamire hasznosítani fogom, de lehet, hogy elajándékozom, mint befőttes üveget valakinek, akinek szüksége van rá. Szóval, ja igen, még egy nagyon hasznos tipp szerintem, hogyha így egy kis viasz marad az aljában az üvegeteknek, általában ugye szokott maradni, látjátok, hogy nekem is marad mindig, vizet kell forralni, és a forró vizet egy picit beleönteni, és attól majd így elválik ugye a falától, és simán kiszedhető belőle a viasz, kitörölhető, vagy akár tényleg ki is szedhető egyben, szóval úgy tök könnyű ezeket az üvegeket megtisztítani, ha esetleg valakinek ez így újdonság lenne, akkor remélem, hogy kipróbáljátok, mert tényleg nagyon-nagyon jól működik. És ezek lettek volna azok a termékek, amiket elhasználtam mostanában. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Hogyha így volt, akkor nyomjatok rá egy lájkot. Ha bármi hozzászólásotok van, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Igyekszem minden kommentre válaszolni. És köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Legyen nagyon szép napotok. Sziasztok!